Ez itt az Invisible Hand, a modell, ami ketté törik, pont úgy, ahogy a filmben. Sziasztok, üdv a kockalóron! Ebben a videóban a 75377-es számú Invisible Hand MIDI Starship készletet fogom nektek bemutatni, amit a LEGO 2025 végén a TenTV4-ral együtt vont ki a gyártásból. A hajót a Sziszek bosszúja nyitó jelenetében, a hatalmas Coruscant feletti csatában láthattuk először. Ez volt a Star Wars filmek addig bemutatott legnagyobb űrcsata jelenete. Grievous tábornok fogságba ejtette Palpatine szenátort az Invisible Hand fedélzetén. Anakin és Obi-Wan a főhangáron keresztül berepültek, hogy megmentsék. Ezen a hajón leli végzetét Dooku gróf, Grievous elmenekülése után pedig Anakin próbál landolni a megsérült hajóval, ami a légkörbe éréskor kettétörik, elhagyja a hátsó felét, a lángoló maradékkal viszont sikerül a landolás. Obi-Wan klasszikus reakciója erre, Another happy landing. amiből magyarul valahogy De jó ide lent. lett. Na de a hajó neve nem véletlen. Az Invisible Hand, azaz a láthatatlan kéz, egy közgazdasági fogalom és a szabad piac önszabályozó erejét jelenti. Ötletes név, ugyanis a szeparatistákat a történetben a Kereskedelmi Szövetség és az Intergalaktikus Bankárklán finanszírozta a háttérből. Bár már nem a hivatalos kánon része, a Darth Plagueis című könyvben részletesen le van írva, hogyan jutott el a galaxis a klónok háborúja kirobbanásához és a szeparatisták térnyeréséhez. A Disney még nem dolgozta fel ezt a történetszálat, ezért nagyon tudom ajánlani ezt a könyvet. A háttértörténet után térjünk vissza magára a készletre. A készlet a MIDI Starship Collection sorozat része, 557 alkatrészből áll, megépítve 30 cm hosszú, 17 cm magas állvánnyal együtt és 9 cm széles. Lássuk az építést, és utána megmutatom nektek a részleteket. Az építés nagyjából 35 percet vett igénybe, úgyhogy ketten raktuk össze párhuzamosan. A készlet gyakorlatilag adja magát a legalább 2 személyes közös építéshez. Egymástól függetlenül lehet ugyanis megépíteni a hajó első és hátsó felét, valamint az állványt. A zacskók is szerint vannak felosztva, az 1-esből és 2-esből a hajó hátsó fele építhető meg, hangár, a motorok és a híd, a 3-asból és 4-esből pedig a hajó első fele épül meg. Az 5. zacskó külön tartalmazza az állvány alkatrészeit. A hajó két felének illesztése összesen 4 darab klippel és barral van megoldva, amik tökéletesen szépen összecsúsznak, úgyhogy csak összekattan a hajó,
és nem esik ketté, ha rázzuk, nagyon stabil, nem esik le, nem úgy, mint a filmben, és utána viszonylag nagy erő kell hozzá, hogy a két felét szétszedjük. Szóval önmagától nem fog szétesni, viszont ha nagyon akarjuk, akkor könnyen szét tudjuk szedni. Ahogy a MIDI Starship Collection minden készletében megvannak, ebbe a készletbe is kerültek utalások, azaz easter egg-ek. A hangár építése közben kerülnek a modellbe ezek az apró részletek, Anakin és Obi-Wan ETA 2 vadászai, egy-egy megfelelő színű bütyökként, és egy 2 elemből álló MTT. A két ETA 2-es persze ikonikus, de az MTT-re nem is emlékeztem, hogy benne volt a filmben, meg kellett néznem ezt a jelenetet újra, és hát tényleg ott volt. Ezeket utána részben eltakarjuk, viszont mivel a hangár sugárpajzsait áttetsző kék elemekből kell megépíteni, megfelelő szögből nézve be lehet látni a hangárba. Szerintem ez zseniális gondolat ennél a modellnél. Viszont a hangár bármelyik oldala könnyen meg is bontható utána, hogy még jobb belátást kapjunk ezekhez az easter egg-ekhez. Sajnos ennél a készletnél se ússzuk meg matrica nélkül. A setben 4 matrica van, mindkét oldalra kerül 2-2, oldalanként egy kis részletességet adó darab, és egy a szeparatisták emblémájával. A matricáktól eltekintve szerintem egyébként nagyon jól sikerült eltalálni ennek a hajónak az összes részletét ekkora méretben, főleg gondolok itt ezekre az oldalsó színes elemekre, kékekre, szürkékre és világos szürkékre, amik nagyon jól átadják a szeparatista színezetet, illetve itt az oldalán láthatók ezek az ablakok, fényes nyílások. Ezek nagyban hozzájárulnak, hogy ennek az egyébként viszonylag egyszerű kinézetű hajónak egy nagyon részletes külsőt tudtak adni. A parancsnoki hidat egy klipbe illesztett áttetsző sötétzöld 1x1-es lekerekített csempével valósították meg, bár személy szerint nem szeretem ezt a technikát, itt a méretarányokhoz és így a lehetőségekhez képest igazából egy ötletes megoldás lett. Illetve a hajó orrát, annak a hegyességét egy minifigura korcsolya elemmel oldották meg, ami itt egy kicsit furán hat, de összességében nem ront a modellképén. Ebben a készletben is megkapjuk a mondhatni szokásos, egyszerű fekete állványt a nyomtatott névtáblával, és kapunk egy LEGO Star Wars 25. évfordulós nyomtatott emlékkockát is, ami egyébként pontosan ugyanaz, mint ami a 10TV4-hoz is járt. Minifigura, ahogy a MIDI Starship-eknél már megszokhattuk, nincs. A polcomon az Invisible Hand-et a 10TV4-ral, a Nebulon B-vel és az Executorral együtt állítottam ki. A hajók méretaránya persze nem azonos, de ettől függetlenül szerintem jól mutatnak egymás mellett. Igazából ez is a lényege ennek a sorozatnak. A szeparatista dizájn meglehetősen kilóg az eredeti trilógia szürke hajói közül, így érdemes átgondolni, hogy az Invisible Hand hova kerül majd a polcodon, ha zavar az ilyesmi. Egy szeparatista környezetben viszont teljesen jól beleillik a szép részletes épített mintázatával. Ajánlom a készletet, ha előzmény trilógia vagy Klónok háborúja rajongó vagy. Ez Grievous zászlós hajója, a Sithek bosszúja film nyitójelenetének sztárja, és a szétválasztható dizájn egy kellemes extra ebben az egyébként kiállításra szánt modellben. Ha már van egy vagy több MIDI hajód és bővítenéd a gyűjteményt, akkor ez egy jól sikerült darab. Illetve hát nyugodtan hagyd ki, ha ez lenne az első és egyetlen MIDI hajód, amit meg tudsz szerezni, ekkor ugyanis vannak azért ikonikusabb darabok, például a 10TV4, az Executor, vagy az újabb MIDI hajók közül bármelyik, amik jobb belépők lehetnek ebbe a sorozatba. Megvan már a gyűjteményedben? Esetleg tervezed beszerezni? Mit gondolsz róla? Beszélgessünk a kommentekben. Illetve nyomj egy lájkot, ha tetszett a videó, és iratkozz fel, hogy ne maradj le a következőkről sem. Találkozunk legközelebb, sziasztok!